Szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Midőn ezt írtam, tiszta volt az ég. Zöld ág virított a föld ormain. Munkában élt az ember, mint a hangya. Küzdött a kéz, a szellem működött, lángolt a gondos ész, a szív remélt, s a béke izzadt homlokát törölvén meghozni készült a legszebb jutalmat, az ember üdvöt, melyért fáradott. Ünnepre fordult a természet, ami szép és jeles volt benne, megjelent. Öröm, s remény töreszkedett a lég. Megszülni vágyván a szent szózatot, mely által a világot, mint egy új, egy dicsőbb teremtés hangján üdvözölje. A haza örök, s nem csak az iránt tartozunk kötelességgel, amely van, hanem az iránt is, amely lehet, s lesz. Nem sokaság, hanem lélek és szabad nép tesz csuda dolgokat. Nincs az az ember, nincs az a hatalom, ki a néptől a szabad földet elvegye, és ez az alapja a honszabadságnak. Kell, hogy történjenek olyan csodák, amiket 10 nemzedék megemlegessen. Példákat kell adni ennek a nemzetnek, amik a szíveket megerősítsék. Hóhérpallast a futó rabszolga hadnak. Addig nem fog győzni a szabadság ügye, amíg a magyar nemzet saját áruló korcsivadékainak hullájából olyan hegyet nem rak, mint a Mátra, s a dökhalom tetején az utolsó áruló apát a saját fia nelem nyakazza. 4 szócskát üzenek. Vésd jó a kebeletbe, s fiadnak hagyd örökül, aki húz. A haza minden előtt. Jelszavaink valának, haza és haladás. Isten, áld meg a magyart! Hallottuk a szót. Mélység és magasság vízhangozzák azt.
és a nagy egyetem megszűnt forogni egy pillanatig. Mi célja a világnak? Boldogság. És erre eszköz? A szabadság. Ugyan! Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan. Egy szóvás, egy érzelemmé olvadt össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Ó, szabadság! Hadd nézzünk szemedbe! Oly sokáig vártunk rád etedve. Annyi éjjel által, mint kísértett bolygott lelkünk a világban érted. Éljen a szabadság! Éljen! Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Reménytelen időben, márciusi esőben zenebona támadt Pesten, Magyarország szívében. A múzeum terére fütyülve az esőre tódul a nép, árad a nép, Petőfi a vezére. Áll a lépcsőn Petőfi, Pest utcait betölti bátor hangja. Talpra magyar, egész hazát betölti. Fegyvert fog a szegény nép, ragyog újra reménység. Fogunk élni embermódra, Bécsben, Budán megértsék. Zöldülnek már a nyárfák, háromszínű kokárdák. Piros tollak virítanak, tavasz készül, szabadság. Talpra magyar, hí a haza! Itt az idő most, vagy soha? Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés. Válasszatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai. Bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete,
mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard. Jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz. Méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok. Lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol síraink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldóimádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Éljen a magyar szabadság! Éljen a haza! Szív dobban, hely rajta, hely rajta, hely rajta, hely rajta. Szív dobban. Hely rajta, hely rajta, hely rajta, hely rajta. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. A népeknek természet szerint való jussa van a szabadsághoz, éppen úgy, mint a halnak a vízhez, a madárnak a levegőjéghez. Mert szabadság nélkül az ember nem is Isten képére teremtett állat, hanem igavonó barom. Ezért a népek, amint lassanként felvilágosodni kezdtek, mindig jobban-jobban érezték, hogy szabadság nélkül el nem lehetnek. Minthogy pedig az uralkodók a népek szabadságát soha nem akarták. A népek kénytelenítettek fegyvert ragadni, és fegyveres kézzel vinni ki a szabadságot, melyet az Úristen szívükbe oltott.
ezt a harcot, melyet a népek az elnyomó hatalmasság ellen vínak, nevezik forradalomnak. A forradalom legszentebb harc, ami a világon lehet. Mikor egyik király a másik ellen visel háborút, az csak a királyok jussáért történik. De a forradalom a népek jussát víja ki a hatalmasság körme közül. Az egész világ két pártra szakadt. Egyik párt a szabadságot akarja kivinni, másik párt a szabadságot akarja elnyomni. Ami bennünket, magyarokat illet, nekünk nem volt rá szükségünk, hogy szabadságunkért, melynek fundamentuma az új törvényben van letéve, véres harcokat víjunk. A mi forradalmunk Pesten, március 15-én nem vérontás volt, hanem egy szép ünnep, a szabadság ünnepe. Ezerek meg ezerek csoportoztak össze Istenege alá, ezerek meg ezerek emelték égre kezeiket, s egy szívvel szájjal mondák Petőfi Sándor után az eski szavait. Múló világ felett örök csillagok élnek, hiába hullanak hervat lombok, remények, mindig akar, szeret, dalol az élet. Ezredéves történelmünk bizonyságul szolgál, hogy nem vagyunk gyermeknemzet. 1848-as történelmünk bizonyságul szolgál, hogy nem vagyunk elaggott nemzet. Volt itt mindig, aki bátran szólt. Mindig voltak nagyot álmodók. A nincsből is várat építők. Az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat és mennyi szív, mely századok múltán is tenni hív. Most is új erőt ad és lelkesít, hogy nagyjá légy megint. Bárcsak értenénk a múlt intő szavát, az égre vésett jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyók, erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, múltunk és jövőnk, minden hozzáfűz. Álma bennünk testet ölt, így lesz ez örökké. Mennyi érzelem és szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér. Mindig új tavaszt vár, s jót remél, hogy ne add fel, hogy élj. Nem a gyűlölet és a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább. Hogy szebb időkben is lásd mások fájdalmát. Jöhet bármi, de te mindig tudd, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyók, erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk. Múltunk és jövőnk minden hozzáfűz. Álma bennünk testet ölt. És a gyermeked azt kérdezni, miért vagy büszke rá? Hogy miért szebbet állj bárminél? Tanítsd meg nekünk holdköltőink énekét, hogy miért él bennünk a hűség, a síron túl is még. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar. Ez éltetőd, s ha elbukál, hantyával ezt akar. A nagy világon e kívül nincsen számodra hely. Ágyon vagy verjen sors kezed, itt élned, halnod kell. Számőzött ki vándorol a sűrűjén át.
vagy förgetek bennem lelé vezérlő csillagát. Az ember szív is úgy bolyong, hogy árván egyedül, úgy tépik ünn az orkán, mint az önvádit. Csak egy nagy érzés éltetett, sok gond és gyász alatt, hogy szent hazám és hős nevem szeplőtlen megmaradt. Most mind a kettő orvosra vár, még itt töprenkedem. Hazám borítja szemfödél, elvész becsület.